Ezeket a játékosokat több mint egy éve figyeljük már. Ez nem jelenti azt, hogy ezeket le tudjuk igazolni, de azt gondoljuk, hogy elérhető távolságban vannak. Tehát olyan játékosok, ezek szinte kivétel nélkül mind válogatott játékosok, fiatalok, olyanok, akik voltak Németországtól, Albánián keresztül Jamaikáig válogatottak, akik Európában futballoznak, és próbáljuk őket majd hozzánk csalogatni. De nagyon nehéz dolog, mert most már nekünk egy másodosztályú szerv nem elég. Tehát nekünk top játékosokat kellene lassan hozni hozzánk. Nem utolsó sorban nevelni kellene top játékosokat. Az lenne a legjobb dolog, hogyha olyan játékosokat tudnánk Magyarországon kiválasztani, aztán fölnevelni, akikben benne van a fali vér, akik magyarok, akik magyar válogatottak lehetnek, de addig is meg kell oldanunk ezt a munkát. És kezd felállni egy játékos megfigyelő hálózatunk, ami szerintem Magyarországon más csapatnak nincsen. Ez persze pénz, befektetés, ebből a pénzből nem vehetünk újabb játékosokat, nem vehetünk felszereléseket, hanem ez a jövőbe való befektetésünk. Ezek itt a belső védők, ezek a balbekkek, ezek a védők és kapusok itt előttem. A Tomasz ismeri a neveket, neki nem újdonság. Most nem is ez a lényeg, csak azt szerettem volna önöknek, meg azért kértem, hogy hozzák be a táskámat, hogy lássák, hogy ez nem úgy van, hogy most már videókat nézzünk meg és próbálunk játékosokat ide csábítani, most már próbálunk a dolgok elébe menni. Egy játékos jó, hogyha a saját játékkörnyezetében tudunk megnézni először. És hogyha ott jó teljesít, lejár a szerződés, akkor próbálunk elhozni játékosokat. Mindig nagy kérdés, hogy tudunk-e venni játékost. Tudunk-e pénzt adni játékosért. Azért itt van nekünk jó néhány játékosunk, most pont összeírtam így fejből, mi pénzt adtunk a Vargáért, a Bödéért, mi pénzt adtunk a Radóért, a Dibuszért, a Ramírezért. Tehát közben nem csak ingyen veszünk játékosokat, ingyen próbálunk szerezni játékosokat. A pénzt adtunk a Besicsért. Milyen jó volt, hogy pénzt adtunk érte annak idején, mert aztán volt belőle bevétel. De van egy ilyen tudatos felkészülés a Fradiban, ami nem tudom, hogy mikor vezet eredményre, de azt látom, hogy ez a biztosabb, mint hogy csak úgy vakon próbálunk halászni játékosokat. Most, amikor vezeti az ember a bajnokságot az NB1-ben, akkor nagyon nehéz mondani, hogy és akkor melyik magyar játékost hoznánk el. Mondják, a magyar válogatottból melyik magyar játékost hoznánk el. A válogatott körülbelül egynegyedét mi adjuk már. Talán emlékeznek arra a rossz érzésre, hogy sosem volt válogatott játékosunk, hogy az első 3 évben a Dani volt, a Dani volt az első, akit végre válogatottba tudtunk kommentálni, és aztán most oda jutottunk, hogy most már 6 játékosunk van, és lehet, hogy még tudunk följönni játékosok terén. Tehát ez is nagyon nehéz dolog, hogy magyarként azt mondja az ember, meg fradistaként szeretne magyar játékosokat látni az ember. De kik azok, akik olyan teljesítményt nyújtanak, akik a Magyarország első csapatában, aztán utána majd a nemzetközi porondon megállják a helyüket. Ez egy nagyon nehéz kérdés. Ennyit szerettem volna hozzátenni a szakmai munkához, és be is fejeztem a dolgot, csak feszített belőle a kérdés. Akkor térjünk vissza a Tomásnak feltendő kérdéseket. További kérdés Tomáshoz. Ott fönt az úr sávban, Fradi sávban, amit remélem a Fradi showban vásárolt, és nem itt kint. Először azt szeretném kérdezni a Tomasztól, hogy mostanában elég sok újságíró tesz fel milyen kérdéseket, és ugye még egy olyan jó 10 évig el tudja viselni majd ezeket a kérdéseket. Aztán, ami egy komolyabb kérdés szakmailag, hogy a csapatunk úgy látom, hogy cselezés terén vagy visszafogja magát, vagy nem elég bátrak, mert azt látjuk hétről hétre, hogy Ramirez az, aki akár meccsenként több cselezést le tudtuk vagy benne mutatni, a többiek pedig vagy inkább passzjátékot erőltetik, vagy olyan pozícióban jöjjünk, hogy még valamelyik csatár jövőhelyzetbe kerüljön, tehát nem erőltetjük középpályán sem a cselezést, illetve amit pedig másik szakmai kérdés, hogy Nyugat-Európában ugye a top ligák a szuperliga felé kacsingatnak, és mit szól ahhoz az alternatív ötlethez, amit nyilván nagyon sokan támogatnánk, hogy esetleg valamilyen közép-európai liga alakuljon a legjobb
von diesen Ligen, so die übergreifend sind. Ich weiß nicht, da geht ein bisschen was im eigenen Land, glaube ich, auch verloren. Nekem az a véleményem ezekről a ligákról, vagy kupákról, amelyek több országon átívelnek, néha a saját országon belül bizonyos dolgok elvesztődnek. Ich glaube, die ganzen Traditionsvereine, auch so Honved oder Bajaj oder andere Mannschaften, ich glaube, dass die sehr, sehr gerne gegen Ferencváros spielen. És én azt gondolom, az összes ilyen nagy múltú klub, mint a Honvéd vagy a Vasas, ezek azt hiszem tényleg szívesen játszanak a Ferencváros ellen. Wir hatten in Deutschland mal so eine Diskussion, so wie das aussieht, wenn man vielleicht Bayern München, Borussia Dortmund, Barcelona, Real Madrid, Paris Saint-Germain, Manchester United, Manchester City so in eine Europa-Liga reinnimmt. Németországban volt egy ilyen vita, illetve megbeszélés, hogy nézne ki az, a Bayern München, a Borussia Dortmundot, esetleg a Paris Saint-Germain, a Barcelonát, a Real Madrid, a Manchester United vagy a City-t egy ligában összeegyesítenénk. Stellt mal vor, wie die Fans reagieren würden, wenn Real Madrid und Barcelona nicht mehr in Spanien spielt und Dortmund und Bayern München nicht mehr in Deutschland, was dann los ist. Képzeljétek el, hogy a szurkolók hogy reagálnának arra, ha mondjuk a Real Madrid és a Barcelona már nem Spanyolországban játszanak, a Bayern München meg a Dortmund már nem Németországban játszanak. Nein, ich glaube, wir sind ganz gut auf einem guten Weg hier in der ungarischen Liga. Wir müssen das hinkriegen, dass die Spieler besser ausgebildet werden, damit die Attraktion der Fußballspiele besser wird. Wir fangen an, neue Stadien zu bauen, was ja auch nicht so einfach ist. Und ich denke, Schritt für Schritt wird das auch besser werden. Wir müssen den Nachwuchs weiter vorantreiben, damit die Spieler von unten nachrücken. Wir müssen die Trainer, die diese jungen Spieler trainieren, müssen wir eine bessere Ausbildung geben, damit die irgendwann dann auch auf diesem Level sind wie in anderen großen Ligen. És én azt gondolom, hogy tényleg jó úton haladunk itt a magyar bajnokságból, természetesen a játékosokat kell képezni, hogy utána magasabb kvalifikású játékosok legyenek, új stadionokat építünk Magyarországon, ez sem mindig olyan egyszerű, de kell a háttér is ehhez, utána a utánpótlás területén is nagyon sok munka van, ott is a magasabb szintű képzést kell biztosítani, ez azt is jelenti, hogy az edzőket is jobban kell képezni, akik a fiatal játékosokat képzik, utána azok fel tudjanak jönni a magasabb szintű bajnokságokba. Zu unserem Spiel nochmal. A játékunkkal kapcsolatosan Also, da sind schon sehr viele kritische Punkte drin. sok kritikus pontot hallottunk, Ich bin froh darüber, igazából örülök is ennek. damit sich auch niemand zurücklehnt. Ez azért fontos, hogy senki ne dőljön hátra. Zu dem, was Sie gesagt haben, dass wir vielleicht öfter das Dribbling sehen. Ich glaube, ja, nicht sehen im Offensivverhalten. Ich glaube, im Mittelfeld sollte man versuchen, das Passspiel zu bevorzugen, wie das Barcelona macht, wie das vielleicht Bayern München macht. Und im letzten Drittel, weil wenn man einen Dribbling macht im Mittelfeld und man verliert den Ball, hat man eine Kontersituation. És ön azt említette, hogy a középpályán túl ritkán látjuk a cselezést, és én azt gondolom, hogy a középpályán ott inkább erőltetni kell a passzos játékot, vagy a rövid passzos kombinációs játékot, ahogy azt a Barcelona vagy a Bayern München is végzi, és majd az utolsó harmadban, akkor be kell fejezni az akciót, akkor ott kell cselezni, de ha a középpályán cselezünk, és ott elveszítjük a labdát, akkor rögtön egy kontrába futunk bele. Ich sage immer zu meinen Spielern, das Spielfeld kann man dritteln. Das heißt, hinten ist die rote Ampel. Wenn man eine Ampel sich vorstellt, ist rotes Licht, da sollte man kein Risiko eingehen. Bei Gelb, das ist so ein Zwischending in der Mitte. Und im letzten Drittel, um den 16er herum, 30 Meter vor dem 16er oder vor der Grundlinie, kann man anfangen, in 1-1-Situationen zu gehen. Und jeder, der mich kannte, auch als Fußballer, das war genau mein Spiel. Und ich fordere das von meinen Spielern. Und ich fordere das von meinem Außenverteidiger genauso wie von meinem Außenstürmer. Und das ist das, was Roland Lamar, was Roland Varga, was Andras Radu, was die noch viel, viel besser machen können, nämlich mit Tempo dann in diese 1-1-Situation gehen. Und das müssen wir weiter lernen.
És ezt mondom mindig a játékosainak, hogy például a labdarúgó pályát ezt 3 részre lehet osztani, 3 harmadra. Az első harmad a kapunk előtt az a gyakorlatilag olyan, mint egy közlekedési lámpa, az a piros szektor vagy terület, ott nem szabad semmilyen kockázatot, rizikót vállalni. A középső harmad, ott már esetleg be lehet vállalni bizonyos dolgokat, és az utolsó harmad, az ellenfél kapuja előtt, ott már be lehet vállalni különböző cseleket, más dolgokat is, ott gyakorlatilag a játékosai, mint Radó, vagy Varga, vagy Lamá, akik nagyon nagy erőt és lendületet be tudnak vinni egy ilyen akcióba, ott akár cselezve befejezhetik az akciót. Ezt követelem a játékosaimistól, de ezt követelem például, hogy ehhez tartsák magukat a szélső védő vagy támadók is. És mindenki, aki ismer engem, mint a játékos, mint aktív játékos, én gyakorlatilag én ezt a játékot játszottam annak idején. A legteljesebb demokrácia jegyében kérdezem is csak fejborintással a választ, hogy esetleg természetesen ha valakinek Tomáshoz van kérdés, akkor tegye fel nyugodtan, de ha egyetértenek velem, akkor mi úgy terveztük, hogy azért elnök úrnak is jusson kérdés, hogy lehetséges ez, tehát hogy elnök úrtól is kérdezünk? Jó, mert gondoltuk, hogy a futballszakmai kérdések azok sokkal fontosabbak, akad még 1-2 problémakör, amit megtárgyalnánk, úgyhogy akkor elnök úrtól is lehet kezdeni. Természetesen a Tomasz is itt marad a körünkben, és nyugodtan kérdezhetjük a Tomaszt is. De akkor következő kérdés. Ott volt a leggyorsabb kéz. És továbbra is annyit, hogy egy kérdés. Annyi, hogy ásványvíz kint a hölgyeknél továbbra is van, ha valaki már nagyon szomjas. Először is mindannyiunknak szeretném megköszönni az elvégzett munkát, mert szerintem mindenki úgy érzi, hogy végre méltó helyére került a Ferencváros ismét. Én Tomasz szeretnék egy kérdést feltenni. Emil Villamer játéka az, ami az őszi szezonhoz, az elején látott cseleihez és támadókedvéhez képest nekem egy kicsit mérték tartott. Tehát ez most a taktika része, mert én úgy érzem, hogy például Varga Roli se kapja meg azt a támogatást, amikor azon az oldalon van, mint mondjuk Roland Lamát, itt rám érezzel a háta mögött. És úgy látom, hogy Villamernek nincsen alternatívája, tehát őt nem tudjuk kivenni a játékból, nem tudjuk pihentetni, hanem ez egy ilyen kényszerű. Das ist richtig gesehen. Mindent jól látod. Unsere linke Seite ist stärker. A bal oldalunk erősebb, Ohne Frage. ez nem kérés. Nein, im Gegenteil. Unser Spiel hat sich für unsere Außenverteidiger noch weiter nach vorne verschoben. A játékunk a szélsővédők számára gyakorlatilag még előrébb helyezkedett el, vagy tolódott el. Emil muss einfach lernen, ein bisschen ruhiger am Ball zu sein, bevor er einen Pass spielt. Er muss Tempo aufnehmen, weil er ist ja schnell, auch den Ball im richtigen Moment dann auch am Gegenspieler vorbeinehmen und dann eine vernünftige Flanke spielen, wie Ramirez das auf links macht. És az embernek meg kell tanulni, hogy először is nyugalmat megtartsa, amikor nála van a labdát, gyakorlatilag hogy azért gyors, de hogy meg kell tanulni, hogy megfelelő ritmusban, pillanatban elvigye a labdát az ellenfél játékosa mellé, és akkor jól adja be a labdát, ahogy azt a másik oldalon Ramirez meg tudja oldani. Er macht das defensiv, macht er das sehr, sehr stabil, Emil. A védekező játék azt hiszem, az nagyon stabil az Emirnek. Jetzt mit 24 muss er natürlich auch lernen, bessere Aktionen auch nach vorne zu haben, weil auch er wird von uns sehr, sehr genau beobachtet, weil wir wollen natürlich auch Entwicklung sehen. És most 24 éves korában természetesen neki is meg kell tanulnia azt, hogy a támadó játéka, vagy a játéka előrefelé jobb szituációkat, akciókat tudjon indítani. Természetesen őt is az edzői stáb nagyon komolyan megfigyel és várjuk tőle is a fejlődést. Und wenn wir irgendwann dahin kommen, dass wir auf allen Positionen doppelt gut besetzt sind, das heißt natürlich auch, dass wir investieren müssen, dann
hat jeder natürlich richtig Feuer von hinten und muss natürlich sich verbessern. És természetesen valamikor eljutunk arra a szintre, hogy minden egyes pozíciót két emberrel le tudunk fedni, természetesen azt is jelenti, hogy ez megint egy beruházás, de akkor minden egyes játékosnak sokkal nagyobb a kihívása, mivel sokkal többet kell teljesíteni, mert helyettesíthetővé válik így. Honnan esetleg kérdés? Ott volt a leggyorsabb kéz. Köszönöm szépen. Az elnök úr szeretnék egy kérdést váltani, hiszen a Csomó nevéről beszélek. Lesz-e megegyezés a szurkolói csoportokkal? Az a jó, hogy tagadhatatlan Tomi az én barátom. Édesapjával, az édesapja a legjobb barátom tulajdonképpen. Köztünk egy csomó dologban nagy egyetértés van, szurkolói téren meg nem. Én nem szeretnék nagyon elébe menni a dolgoknak, mert ez a megegyezés a szurkolókkal, folynak tárgyalások. Csak én egy dolgot nem szeretnék, hogy a liberális média megint hasznot húzzon a mi szenvedésünknek. Mert ezzel torkul vagyunk. Az elmúlt 2 évben, ha valamiből elegem volt, ebből pontosan torkig elegem. Ugyanis a mi szurkolóink, amikor benn voltak, akkor fasiszták voltak. Most, amikor kint vannak, akkor szegény szurkolók. Amikor bejönnek, akkor megint kezdődik a lemez előről. Ezért aztán nem mondok az egész helyzetről semmit. Én azt gondolom, hogy mindenkinek megnyugtató lehet az, hogy az én kollégáim és a szurkolói csoportok vezetői tárgyalnak valamelyest. Én azt gondolom, hogy talán erre szerintem most olyan 50% esély van. Az sokkal több, mint az elmúlt 2 esztendőben. Azt gondolom, hogy ők is beláttak egy csomó mindent, és nekünk is vannak olyan gesztusok, amiket meg kell tennünk. Hogy van esély a megegyezésre. Többek között az egyik gesztus az az én kedvenc sasom volt, amit most kiírtunk egy pályázatra. Látom, sok embernek piszkáltak a csőrét, ráadásul a sas tönkre is ment, mint állat, tehát így csirke. És erre most van lehetőség, hogy ezt újra rajzoljuk. Szerintem az is egy gesztus, hogy most mi itt ülünk. Mert én egyébként ellettem volna, méréseket csinálunk hónapról hónapra. Ott ilyen 5-8 ezer, most nem tudom mennyire lehet, 500-an. Ott 5-8 ezer ember szokott válaszolni, brutális mennyiségű választ kapunk. Tehát én tudom, hogy körülbelül mit gondolnak a klubról, ha valami érdekel, meg tudom ott is kérdezni. De a személyes kontaktust látom, hogy igényelte a szurkolótábor, szerintem ez a második lépés. A harmadik lépés, amit szeretnék önöknek elmondani, hogy a mai napban a kitiltott embereknek felfüggesztjük a kitiltását. Ami azért van, mert én láttam azért egy-két szurkolót beszélni a Ferencvárosról, tele volt könnyel a szemük. És az kétségtelen, hogy szeretik a Ferencvárost. És azt akarom, hogyha van rá lehetőség, akkor mi itt együtt ünnepeljük a bajnoki címünket a stadionban. Én ebben tettem egy lépést, illetve a klub tett most 3 lépést. A túloldalon is tettek lépéseket, remélem, hogy meg tudunk egyezni, meg tudunk állapodni. Vannak dolgok, amikor ők nem engednek, vannak, amikor én nem engedek, de azt gondolom, hogy most van esély a megállapodásra, én csak a legjobb reménnyel vagyok az egész iránt. További részleteket ebben az ügyben nem tudunk elmondani, ezt kérem, hogy értsék meg, és erre vonatkozó kérdésre nem fogunk válaszolni, minden egyébben igen. Ez egyértelmű volt szerintem, amit elnök úr mondott. Következő kérdés. Önnél már a mikrofon is van, nagyon jó. Lukács Antal vagyok, és a nemzőstámnak köszönöm mindent. Az elnök úrról szeretném megkérdezni, hogy április 2-án hova menjek? A feleségét kérdezze meg. De mentek tavasszal is egy BL meccsre, és egy időben lesz a Debrecen. Nem lehetett valahol küzdni, hogy elkerüljük a 2-t? Az a helyzet, hogy én a Magyar Labdarúgó Szövetségtől a lehető legkevesebbet szeretném kérni. Egy pillanatig sem szeretném azt gondolni, hogy
ők nekünk szívességet tettek. Első dolog. Második dolog, hogy a két meccs az olyan időtávral egymást, hogy oda lehet érni, és mi indítunk autók. Már nem. Nem, mi úgy számolunk, hogy Dabasról a mérkőzés lefolyása után azonnal minibuszokat indítunk Debrecenbe, a debreceniekkel pedig megállapodtunk, hogy ezt a buszt ott a helyszínen beengedik a lehető legközelebb a stadionhoz, így elméletileg, ha és amennyiben nem jön közbe semmi, oda lehet érni. A buszokat akkor is elindítjuk, ha ön most nem ért egyet ezzel. Igen, 15 órától, vagy nem, mikor van, kollégái segítséget kérem, hogy pontosan mikor kezdődik a kézilabda, de mi úgy számolunk, hogy másfél óra van a mérkőzés kezdetéig, a kézilabda vége és a debreceni meccs között. Másfél óra. Ebben a másfél órában fogják a minibuszok megtenni az utat. Kell a buszadóba. Következő kérdés. Ott a sapkás. Egy olyan kérdésem lenne, hogy Debrecenben mindenkinek kell kártya, vagy pedig, mert nekünk oké kell, azt kellene, vagyunk, de hogy a debreceni részről is kell kártya. Itt ugye a kérdés ki nem mondva érinti azt, amiről nem tudunk beszélni. Következő kérdés. Ott fönt még nem járt a mikrofonot nagyon magasan. Üdvözlök mindenkit, és gratulálok a csapat bajnoki címéhez én is, és a hozzászólása abból elmondó szól a kérdésem, de szerintem a mesnek is érdekelni fogja, mivel egyrészt én ötlentem, olvastam, hogy ilyen kevésbé érdemes van. Tudnélik, az, hogy most itt ennyien vagyunk, nem szólok semmit, mert tisztelet azoknak, akik eljöttek, de meg még kevesebben vannak, mint amire számítottam. Na most a csapatnak ebben azért nagy szerepe van, és reméljük, hogy lesz, mert én 95-től vagyok véletes. 95-ben jutott be első magyar csapatét a Ferencváros a DLT táblájára, és utána én azért lettem véletes, mert lehetetlen volt BL meccsre jegyet szerezni gyakorlatilag. A szurkolók kínáltak előző este, amikor nyitottak a pénztárat, úgy őrület volt, és a meccset nézni szinte lehetett helyszínen. Úgy vagyunk okozva, hogy a selejtezőket veszik és BL táblára kerülnek, akkor talán biztos vagyok benne, hogy a kérdetesek száma sokszor is lesz, és beindul egy olyan spirál, amelyik nyilvánvalóan megserviszi ezt az egész dolgot. Na most a elnök úrhoz a konkrét kérdésem pedig az, hogy ennek a bajnokság átalakításának és a rájátszásnak a módját az MLS önmagában találta ki ezt a klubok, közösen szavazták meg, volt-e más alternatíva is, vagy milyen alapon lett ez, ami szerintem volt a szórós. Tudnék ennél sokkal normálisabb lenne, hogyha bejátszották volna a két kört, és utána pedig véleményem szerint az, hogy most itt kétszer nézem a Békés Csabát, meg a Puskás, meg mit tudom egy kicsodát, és a csapat játékban levése szempontjából is sokkal jobb lett volna a 2x6-os rájátszás. Felső alsó vált. Ezt mondjuk, ez 2x5 mérkőzés, ez 10 meccs. Gyakorlatilag egyet kevesebb, mint így, mert így 11-et kell játszani, és totálban rovatúra debelni. Úgy viszont, ugye a hat gyengénnyel jóval érdekesebbek lenni, mert hiszen a kiesés elkerüléséére hasonlószerűek játszanak, és ebben az előcsapatok is profitálnának, és tulajdonképpen előtte javaslat, hogy középen folyik a helyet, ez is már majdnem nem betölthetne, hiszen a 6 magyar csapat kétszer játszana egymással, és
feltételezem, hogy a Sanyi ugyanígy de mégis más lenne most kétszer játszani az első adnak egymással. Szívesebben is izgalmasabb is lenne és nézősebb lenne. És a másik hát akkor az amelyik ugye elindulhat elvileg a nemzetközi kupa selejtezőkbe és nagyon segítséget nyújtana, erősítetni mondanással meccsben, és több nézőre vagy követni. Úgyhogy én azt javasolnám, hát a Ferencvárosnak a szava, hogy a kiírás a következő szezonban gondolják át. És azt sem tudom egyáltalán, hogy ez fölmerült ez a fajta megoldása. Köszönöm szépen. Fölmerült egy csomó minden, de a döntés ugye úgy született meg, hogy azért tönkrement két csapat Magyarországon. Egy nem tudta teljesíteni talán. Ugye jól emlékszem, a Nyíregyháza nem tudta teljesíteni a licencfeltételeket. Győr tönkrement. És akkor vetődött föl, nem volt egy hosszú előkészítés ennek, akkor vetődött föl, hogy egy olyan ligát csináljunk, amiben kevesebb csapat van, és talán így minőségibb a játék. Az is fölmerült, hogy ne 3 kört menjünk, hanem legyen 4 kör. És akkor több meccset játszunk. A magyar bajnokságnak, a magyar csapatoknak az is problémája, hogy szerintem kevés meccset játszanak, főleg egy német csapathoz képest. És akkor így döntöttek, különös tekintettel arra, hogy már akkor is abban reménykedtünk, hogy az Európa-bajnokságon tudunk játszani, és akkor azt gondolták, hogy 3 kör elegendő lesz, hogy hamar fejeződjön be a bajnokság, és legyen elég fölkészülési idő az EB-re. Nagyon sok lebonyolítási forma van, úgyhogy a bajnokság felé lejátszák a meccseket, az első tovább visz magával 6 pontot, a második 4 pontot, a harmadik 2 pontot, a többiek nem kapnak pontot, és újra kezdődik a számítás, tehát az első körnek a pontjait nem viszed magaddal, tehát 1000-féle variáció van, egyelőre így döntöttek. Én annak örülnék, hogyha így maradna, mert egyébként nekem az a véleményem, hogy a magyar labdarúgásban állandóan rángatjuk a kormányt. Mindig valami változás van. Most próbáljuk a fenekünkön maradni 2 évig, 3 évig, nézzük meg, értékeljük a helyzetet, és utána, ha szükségeltetik, akkor változtassunk rajta. Hát ki a fene gondolta volna, hogy unalomba tud fulladni egy videóton meccs is, nem? Hogy egy videótonnal játszottunk 3-4 meccset, aztán nem volt kérdés, hogy mikor nyerünk. Pedig az egy jó csapat, csak olyan periódusban voltak, ez is hozzátartozik, de ilyen a futball. Én ha megengedik, még egy mondatot hozzátennék, az előbb itt felvetődött ez a kelet-európai liga. Én ettől óvainteném magunkat, mert én nem szeretnék a Balkánhoz tartozni. Én Nyugat-Európához szeretnék tartozni, és én mindent megtennék azért. Szerintem jó lehetőségek vannak most a magyar labdarúgásban, hogy el tudjunk szakadni a Balkántól. És mi Nyugat-Európához tartozunk. Én azért dolgozom ennyit vele, hogy mi oda tartozunk, hogy mi Ausztriában, és akkor nyugatabbra tudjunk játszani, és ne keletebbre. Volt a néhány esztendőben volt néhány meccsünk, amit Kelet-Európába kellett játszani. Egy pokol oda utazni, higgyék el. És akkor még nem beszélve, itt van a talpa, aki a biztonsági ember is szokott lenni. Tehát amit ott átélünk, az borzalmas dolog. Ott valaki nagyon kiesik színvonalon. Jó estét kívánok mindenkinek! Hát elsősorban az elnökúrról szeretnék kérdezni, de lehet, hogy Tomasz is hozzá válaszol, mert inkább az elnökúrról szól. A játékvezetőnek nevezett bohócokkal kapcsolatban szeretnék egy kérdést feltenni. Tudom, hogy mondta az elnök úr, hogy nem szeret szívességet kérdezem eletől, de attól függetlenül esetleg szólni, vagy valamilyen megjegyzést tenni a bírókkal kapcsolatban nekik, mert sokszor kritikán arról, hogy itt művelnek, és egyszerűen ott állnak az első sorban, és majd kiesek, majd félnek kiesek a pályára, látjuk, bűncselekmény minősül a pályára lépő, és sokszor ez a sok sárgulás módon látunk, hogy ez egy bűn, amit itt művelnek, és szemben látóan szinte ide jár a csaj. Ki a Miért rosszul vagy a bőr? Ki a kopasz? Esetleg valamit nem.
Ja, szerintem az a helyzet a bírókkal, hogy ha egy bíró rossz bíró, az máshol is. Nem nagyon. A Békés Csabán, Székesfehérvár vagy bárhol ugyanezt élik meg, mint amit ön vagy te megéreztél. Mindenhol szítják őket, mert rossz bírók. A futball ilyen. És csak még egy dolgot, hogy egyszer nekünk téved, egyszer meg az ellenfélnek. És szerintem a dolgok kiegyenlítik egymást. Lehetne, én látom, hogy a magyar futballtársadalomban, főleg a vereségeket, azt mindig a bíróra fogják. Nem akarom. Nem akarom. Rossz bíró ellenére is nekünk meg kell nyerni meccseket. Azt kész. Igen, Thomas azt mondta, hogy Németországban ez ugyanígy történik. Van akkor ott a mikrofon, de majd jövünk ide vissza, és akkor ott fönt a szemüveges sapkás úr. Ott fönt. Ő, és akkor utána jövünk vissza. Én azt a mikrofont oda kéne adni a fiatal embernek, utána. Megyünk körbe, szektoronként, próbálunk demokráciát játszani. Addig a következő kérdés, honnan legyen, akkor a mikrofont oda tudjuk adni. Azt a mikrofont kéne annak az úrnak adni. Jaj, bocsánat, elnézést. Gyakorlatlan vagyok ebben a mikrofon pakolásban. Akkor a szemüveges úr, utána ön jön. Igen? Szeretném megkérdezni, hogy mi a tabu témához kapcsolódik, de azért megpróbálkozom vele, hogy szkennerükben van-e bármilyen változás, maradt a szkenner, vagy nem? Egészen tényleg Nem szeretnék több információt kiadni, én csak most látok esélyt a megállapodásra. És ez szerintem jó dolog, ennél tovább nem tudom menni a mondataimban. Igen, akkor zúgjon. Szeretném, ha ez tendencia lenne, mert nem csak az osztrákok, hanem mi is vágyunk meccseket, jobb meccseket. Ez az egyik kérdésem, a másik. Vissza lehetne állítani azt, ami volt régen, hogy kijöttünk a meccs előtt, és voltak fiatalok, akik hoztak. A dolgnak is egyszerűbb itt látni a meccset a meccs előtt, mert így játszhatnának a közönségüket. És a fiatalokban látnánk, hogy van lefejlődés, vagy mi. Nem látjuk a fiatalokat, csak halljuk, hogy vagy ennek, vagy hát ennek kéne választani. Két dolgot. Sokat változott a futball azóta.